Radnóti Miklós, Tétova óda. Mióta készülök, hogy elmondjam neked szerelmem rejtett csillagrendszerét. Egy képben csak talán, s csupán a lényeget. De nyüzsgős, áradó vagy bennem, mint a lét, és néha meg olyan, oly biztos és örök, mint kőben a megkövesült csigaház. A holdtól círmos éj mozdul fejem fölött, s zizzenve röppenő kis álmokat vadász. És még mindig nem tudom elmondani neked, mit is jelent az nékem, hogyha dolgozom. Óvó tekinteted érzem kezem felett. Hasonlat mit sem ér, felötlik, s eldobom. És holnap az egészet újra kezdem, mert annyit érek én, amennyit ér a szóversemben, s mert ez addig izgat engem, míg csont marad belőlem, s néhány hajcsó. Fáradt vagy, és én is érzem, hosszú volt a nap. Mit mondjak még? A tárgyak összenéznek, s téged dicsérnek. Zeng egy fél cukordarab az asztalon, és csöpje hull a méznek, s mint színaranygolyó ragyog a terítőn, s magától csendül egy üres vizes pohár. Boldog, mert véled él. S talán lesz még időm, hogy elmondjam, milyen, mikor jöttödre vár. Az álom hullongó sötétje megérint, elszáll, majd visszatér homlokodra. Álmos szemed búcsúzva még felé, mint hajad kibomlik, szétterül lobogva, s elalszol. Pillád hosszú árnyalebben, kezed párnámra hull, elalvó nyírfaág. De benned alszom én is, nem vagy más világ. És idáig hallom én, hogy változik a sok rejtelmes, vékony, bölcs vonal hűs tenyeredben.